Kezdem elveszíteni az irányítást. Mi történt? A szuperszonikus hajtóművek turbulencia értéke az űrszél hajtónyomatéka miatt kritikus szintekre süllyedt. Aha. És most magyarul? Magyarul le fogunk zuhanni. Várj, tárcsázzam a központot. Milyen központot? Hát a bevásárló központot. Szeretnék egy új napernyőt venni, de nincs is itt térerő. Nem az most a fontos, hanem hogyha nem találunk egy bolygót, ahova le tudunk szállni biztonságosan, akkor egyenesen a napba fogunk csapódni, nézd már oda! Várj! Mi ez? Mi az, hogy új város? Nem tudom, de nincs más választásunk. Oda fogunk leszállni. Te jó ég! Még jó, hogy túléltük. Ja. Hú, hol vagyunk most? Ez az új város? És mi lett a régivel? Nem tudom, mi lett a régivel, de valamiért ezt mérte be a radar. Ja, nézd csak! űrhajós tábor. Űrhajós tábor? De hát ez pont nekünk való. Ja, mesélhetnénk a naprendszerről. Igen. Várunk téged is sok szeretettel, hogyha szeretnél minél többet megtanulni a világűrről és annak teremtőjéről. Találkozunk 2025. június 31 és július 4-e között az újvárosi gyülekezetben, ha te is szeretnéd megtudni, hogy mi a legfontosabb az egész univerzumban.